A mai világban egyre inkább elterjedt az AI, egyre több mindenre használják, és egyre több mindent tud. Éppen ezért gondoltunk Timivel arra, hogy segíthet nekünk a podcastek még hangulatosabbá, még jobbá tételében. Persze itt nem arról van szó, hogy helyettünk megírja a podcast szövegét, mivel az nincs is megírva, azt akkor az éppen egy beszélgetés, amit mi folytatunk le. Nem is arról van szó, hogy AI hangbeszélne ezentúl a podcastjeinkbe, ugyanúgy mi fogunk benne beszélgetni, ugyanúgy felhozunk egy témát, és ugyanúgy arról beszélünk, épp elmondjuk, ami épp akkor eszünkbe jut. Viszont ugye YouTube-on a podcastnek van egy képe. Ugye itt a podcast csatornánk, és nálunk ez a kép ez így szokott kinézni, hogy itt szépen itt van egy Wailing Podcast, Timi, Bálint, stb. Itt közben megy egy ilyen hirdetés a Discord szerverről, Instáról, stb. Itt ugye beszélgetünk, és így ez van végig az egész podcastben. És ezen szeretnénk változtatni. Így nem túl sok podcast után. Mint látható, eddig összesen 4 része volt a podcastünknek. Ez tovább fog folytatódni idén, reméljük ennél több résszel, illetve jön be egy új fajta podcast is, amiben Timi nem lesz bent. Én leszek benne, és erről a csatornáról ismerhetitek Zalánt. Mi leszünk benne ketten, többet nem árulok el, de higgyétek el, nagyon jó lesz. És arra gondoltunk, hogy itt ezt a képet, amit itt láttok, ezt lecserélhetnénk AI által generált képre, ami úgy néz neki, hogy minden egyes podcast témájához illő podcast szobát generáltatunk le az AI-jal, és az lenne a képernyőn. Mondjuk ehhez a címhez hirtelen nem tudom, hogy mit tudnánk, de például koporsó és nyugati pályaudvar, itt mondjuk egy vasútállomás lehetne a téma, és egy ilyen vasútállomásos podcast, vagy vonatos podcast szobát generáltatnánk le az AI-jal, és az lenne így a kép, és akkor így meg lenne minden podcastnek a témához illő hangulata. Nézzük meg, hogy ezt hogyan is csináljuk. Ugye itt van az Adobe Firefly nevű ingyenes AI. Ez amikor bejött, akkor még úgy volt, hogy egy bizonyos mennyiségű képet lehetett azt hiszem havonta legenerálni, és onnantól fizetni kellett érte. De minden hónapban le tudtál valamennyit generálni ingyen. Ezt nem tudom, hogy továbbra is így van-e, megmondom őszintén. Mostanában nem használtam, de ezen a csatornán sok mindenhez volt használva már ez az AI, és nagyon jól működik, nagyon szeretjük használni, és nagyon sok mindenben tud nekünk segíteni. Én úgy gondoltam, hogy pár képet le is generálunk itt videóban együtt, hogy ezek is olyan képek, amiket ez az AI generált, és ide kell beírni a szöveget, hogy mi alapján generáljon nekünk képet, és utána még egy csomó minden mást be lehet hozzáállítgatni, azt majd hamarosan látni fogjátok. Az első kép, amit legenerálunk, az egy autós podcast szoba lesz, ugyanis egy autókkal, illetve inkább sofőrökkel kapcsolatos podcastet vettünk fel még tavaly, és az lesz a következő podcast, ami ki fog kerülni. Na, szóval autós témájú podcast szoba, és ugye itt lehet ilyen dolgokat állítani, hogy széles vásznú legyen, inkább művészetre szeretnénk menni, mint fényképre, és a vizuális intenzitás egy kicsit lejjebb húzunk. És nézzük meg újra, hogy így ezekkel a beállításokkal mit hoz ki nekünk. Nem egész jók lettek egyébként. Vannak mikrofonok, meg minden. Tehát ezt a vizuális intenzitást ezt kicsit följebb kéne vinnünk, és így generáljuk le újra. Hát, ha így jobbakat fog kihozni. Itt nem látom ezekbe az autós témát, az a baj. Ebbe már sokkal inkább. Elég furán néz ki ez az autó a háttérbe, de egész jó. Mondjuk itt van ilyen műszerfal, meg ilyen dolgok, amik nem néznek ki rosszul. Ebből nekem mondjuk nagyon hiányzik az autós téma. Hát itt ilyen lámpák vannak esetleg, amik autóra utalhatnak meg. Nem tudom. Szerintem ez a legjobb. Növelni így a felbontását, wow. Na ezt mondjuk még én sem tudtam eddig.
És akkor ezt ugye kiválasztjuk, és itt le tudjuk tölteni a képet. Generáljunk le további podcastekhez, ugyanis kelleni fog egy bolttal kapcsolatos kép is. Szerintem ez így jó lesz ez a szöveg. Nézzük, hogy mit dob kire az AI. Nem az, amire én gondoltam. Így, esetleg. Na, ez mondjuk nagyon tetszik. Ezt adom, ezt a képet. Ez nagyon jó. És ez se rossz. Túl zsúfolt a közepe. Ez az, ami nekem úgy nagyon tetszik. Kép. Emeljük kicsit a felbontását. Ez nagyon jó. Még talán ez, ami úgy nagyon el lett találva. Itt úgy túl sok minden van, ez annyira nem tetszik. Ez meg nem annyira podcastes, ez csak egy ilyen bárpult inkább. Nem tudok dönteni, az a baj. Azért, mert itt vannak ilyen mikrofonszerűségek, és ez jobban podcast inkább, de lehet, hogy amúgy ez lesz. Ja, szerintem ez lesz. Jó, most, hogy megvoltunk ezzel is, szerintem így lezárásnak még generálhatunk egy indexképet ennek a videónak is, hogyha már AI-os podcast a téma, akkor az indexkép is tükrözze ezt a témát. Úgyhogy generáljunk le egy olyan képet, hogy AI podcast. Az utalás túl rövid. Várjatok már. Ez a kép az nagyon jól néz ki. Ez mondjuk akár lehetne a Wailing podcasteknek az indexképe. És akkor mondjuk ide rakok egy Wailing feliratot valahova. Ide meg egy... ide fölé felírjuk, hogy Wailing. Ide meg rakok egy számot, hogy éppen hányadik rész. Ez mondjuk tetszik. Ez se rossz egyébként. Sőt, lehet, hogy ez még jobb is. Itt egy Wailing podcast felirat, és ide egy szám. Hogy hányadik rész. És akkor egyet több képet generálunk, mint gondoltam. Tudjátok mit? Ehhez inkább letöltem ezt is, és ezt Timivel átbeszéljük, hogy melyik lenne a jobb. Ezek is érdekes képek, de még mindig nem az, amit én szeretnék látni. Úgyhogy menjünk tovább. Egyébként itt lehetne bővíteni ezzel a bővítés gombbal a dolgot. Tehát itt lehetne előfizetni, és akkor több mindenre lenne lehetőség. Nincs vízjel, több generálási kredit havonta, ugye a generálási kredit adja meg, hogy hány képet generálhattok, amit mondtam az elején. AI-ok beszélgetnek egy podcastben. Erre mit dob ki? Robotok. Így? Esetleg kijön az, amit én szeretnék látni? Na ez! Ez a kislány, amit ott a háttérben nem értem, de ez! Ez az, amit én kerestem. És szerintem ez a kép lesz az, ami nekem fog kelleni most. Ez az első se rossz. Ez az első nem rossz. Itt a kislány a háttérben nem kell. Itt az a baj, hogy csak az egyik felé áll mikrofon. Nem egyenesen, vagy nem két felé. Itt az van, hogy így felfelé áll a mikrofon, és úgy beszélgetnek, de ennek a hangulata sokkal jobban tetszik, úgyhogy... És akkor igazából szerintem meg is volnánk azzal, amit ebben a videóban szerettem volna megcsinálni. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, írjátok le, hogy mit gondoltok, írjátok le a véleményeteket, írjátok le, hogy ti próbáltátok-e már ezt az AI-t, és hogy mennyire vált be nektek. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, legközelebb találkozunk, addig is, sziasztok!